tejcukorérzékenységről beszéltünk, Imre Andi utána járt, hogy mit jelent ez azoknak, akik már észlelték magukon, Dorottyához hasonlóan, és szeretnék a mindennapokban jól érezni magukat. A statisztikák szerint hazánkban 2-3 millió ember szenved valamilyen ételallergiától. Ezek közé tartozik a laktózérzékenység is, amikor hiányzik valakinek a szervezetéből a tejcukrot lebontó laktázenzim. 2 évvel ezelőtt voltam egy vizsgálaton, ahol kiderült rólam, hogy a tejtermékek nem jók az én szervezetemnek, és azóta teljesen lemondtam a mindenféle tejekről, joghurtokról, fagyiról és egyéb ilyen termékekről. A laktózérzékenyek, amennyiben tejterméket fogyasztanak, kellemetlen tünetek lépnek fel. Hasi görcsök, hasmenés, puffadás, ezért az ételeiket alaposan meg kell válogatni. Sokaknak, akiknek mesélem, ezt így mondták, hogy úristen, hogy lehet ez, hogy én lemondok a finom sajtokról. Egyszerűen úgy gondolom, hogy az agyban dőlt el, hogy egyáltalán nem is kívánom már, hogy tejtermékeket egyek. Katalin az évek során kipróbált pár terméket, és amelyeknek bevált az ízük, azt rendszeresen vásárolja. Rizstej és kókusztej. Ezekkel tudom helyettesíteni a hagyományos tejtermékeket, és ezekkel szoktam főzni, sütni. Általában a diétás élelmiszer drágább. Általában azért drágább, mert speciális körülmények között állítják elő. Talán kevesen gondolják, de a felvágottak és a konzervek is tartalmaznak laktózt. Ezért érdemes vásárlás előtt tájékozódni. Akkor végül is miről van szó? Bevallom őszintén, amikor a témára készültem, akkor eszembe jutottak a gimnáziumi biológia órák, és elszégyeltem magam. Tejcukorról beszéltünk, de van fehérje, hát kell, hogy legyen fehérje, és ez valahol a lebontás folyamatáról szól, tehát enzimek játszanak majd. Kérek segítséget és egy elégségest, doktornő. Tehát akkor miről beszélünk? Hát, ha elmondok mindent, akkor szerintem utána 5-öst fog kapni, mert úgy megérti. Tehát a tejben 3 fő alkotó rész van, az egyik a fehérje, ami az allergiát kiváltja. A másik a tejcukor, ami a mai napnak a fő témája. Ez egy cukormolekula, de 2 külön molekulából áll, úgyhogy egy kicsit a kémiai tudást is elő kell halászni. És itt van a probléma, tudnélik, az enzim, ami a bélben van, ezt a 2 összekapcsolódó molekulát nem tudja ketté bontani. Mert külön-külön már föl tudnak ezek szívódni, de egyben ez a 2 összekapcsolódott egyszerű cukormolekula nem. És ez okozza a laktózintoleránsoknak, tehát a tejcukorérzékenységnek a problémáját. Van kevésbé, vagy jobban érzékeny? Van, igen. Most befejezem még azt, hogy a harmadik komponens a zsír. Ez az, amire rá van írva a dobozra, hogy 1,5%-os, vagy 2,8, van 3, akárhány százalékos is. Tehát ez a zsírtartalomra vonatkozik, de ez gyakorlatilag csak a fölben mutatkozik meg, hogy milyen vastag lesz a tejnek a föle, de más problémát nem szokott okozni. Visszatérve akkor a tejcukorra, tehát ezt, hogyha valaki elfogyasztja, és belekerül a belébe, és nem bomlik el, akkor nem tud felszívódni a bélből. Ott a baktériumok ezeket földolgozzák, ezeket a cukrokat, és gázokat képeznek. Tehát akinek tejcukorérzékenysége van, az ettől fölpuffad, gázosak lesznek a belei, és ez a bélbe. Tehát ez meghigítja a székletet, és ettől lesz híg, vizes, és nagyon csúnya, néha savanyú szagú ez a széklet. Ez egy ijesztő tünet, egyszeri tünet, vagy folyamatos? Még nem tudunk róla, általában akkor jelentkezik, amikor valaki elfogyasztja a tejcukort, tehát itt tejről van általában szó, mert annak viszonylag magas a tejcukortartalma. Van, aki simán elbírja azt, hogy a kávéjába beletesz egy pici kis tejszínt, vagy pici kis tejet, tehát ez a legtöbb laktózérzékenynél nem szokott gondot okozni. Van, aki még akár 2 deci tejet is meg tud inni egy nap alatt, és semmi problémája nem lesz. Utána következnek már azért a fokozati különbségek. A sajtnak, meg a túrónak a fogyasztás nem szokott a laktózérzékenyeknek gondot okozni, de van néhány olyan, aki nagyon-nagyon érzékeny, az ezt sem tudja fogyasztani. A joghurt és a kefir a 2 között van, tehát nincs benne annyi tejcukor, mint a tejben, de több van, mint a natúr túróban, meg a sajtban. Azért figyelmeztetek mindenkit, hogy az ilyen krémtúrók, meg
ilyen kenhető sajtok, azok is tartalmaznak tejcukrot. Tehát ezeket inkább... És a friss falusi tej, amit abban, tehénkéből, abban ugyanaz a fehérje van, ugyanaz a tejcukor van, és egy kicsit több zsír van, mint ami a dobozos tejekben van. Tehát gyakorlatilag ez a különbség, illetve hát azokat azért föl kell forralni, mert néha fertőzést is tudnak sajnos. Kezemben a tejcukorérzékenyek nagy diétás könyve, de én emlékszem, hogy Dorottya azt mondta, hogy ő már nagy lány volt, amikor észrevette. Ez van egy ilyen határ, van egy életkor? Igen. Nagyon temben 2 olyan gyerekkel találkoztam, aki amikor megszületett, akkor már nem működött a bélben ez a tejcukorbontó enzim. Tehát ez nagyon-nagyon ritka. Általában 5 éves kor fölött jelentkezik ez, és utána fokozatosan egyre romlik és romlik ez a tünet. Tehát ez örökölhető, úgyhogy azért ezt, akinek súlyos tüneteket okoz, nem érdemes gyakoroltatni a bélenzimeket, hogy de egy nagyobb mennyiséget már nem. És ez csak gyomor probléma, hasfű probléma, vagy akár bőr, mindenféle allergia is tünete lehet ezek? Pontosan ez az, hogy a fehérje okozza nagyrészt a bőrtüneteket. Azért itt a baktériumok és a baktériumok által termelt gázok és egyéb dolgok azért tudnak bőrkiütést okozni, de ezeket nem szabad összetéveszteni az allergiás reakciókkal. Meddig lehet elmenni? Én azt mondom, hogy hát nem törődök vele. Kis puffadás van, ilyen bélmozgásunk van. Ha elhanyagolom, most egy picit azért ijeszgessünk, ha kell ijeszgetni, hová fajulhat? Nem kell igazából ijeszgetni, tehát inkább gyerekeknél okoz problémát, hogyha nagyon sokszor fogyaszt tejet, és állandó jelleggel hasmenése van, mert akkor az azért egy pici felszívódási zavart okozhat. Viszont, hogyha diétázik valaki, és teljesen kihagyja az összes tejet, tejterméket, akkor a kálciumhiány az nagyon megérződik. Tehát, ahogy itt az előbb is elhangzott, 25 éves korig épül a csont, de utána is szükségünk van rá. Tehát aki időskorban nem fogyaszt tejet, tejterméket, annak súlyosabb lesz a csontritkulása. Tehát nem csak gyerekkorra fontos a tejnek vagy tejtermékeknek a fogyasztása, hanem időskorban is. Tehát akkor is feltétlenül kell. Aki nem bírja a tejet, az fogyasszon natúrtúrót vagy sajtot, de mindenképpen ezek kell. a rizstejek? A rizstej az rizsből készül, egy cseppnyi laktóz, tehát tejcukor nincs benne, az tehát nyugodtan fogyasztható, viszont nincs is benne kálcium. Ha Dorottyának bekötik a fejét, és már csemetéi lesznek, ismerve, hogy ő most érzékeny, akkor ez genetika százalékosan nagy arányban megjósolható, hogy a gyerekek is? Hát elképzelhető, igen. Tehát pontosan, ahogy mondtam, öröklődik, de azt azért le kell szögezzem, hogy gyakorlatilag azok tekinthetők a normálisnak, akik nem tudják megemészteni a laktózt. Ez nagyon szégyen azoknak, akik, igen, tudnélik, az emlősökhöz tartozunk, úgy biológia óra megint, genetikailag, igen. Tehát, és az emlős állatok elvesztik a tejcukorbontó képességüket azután, miután már nem szopnak. Tehát ezt csinálná az ember is, de azok, akiknél ez fönnmarad, tehát meg tudja emészteni a tejcukrot, tehát meg tudja inni a tejet minden panasz nélkül, azok elméletileg a kórosak. Tehát én ezzel szoktam vigasztalni a laktózérzékenyeket, hogy nem is nevezem őket betegnek. Tehát a laktózérzékenyeket, hogy ez a normális állapot. Kötelezően előfordul, hogy olyan helyre megyünk vendégségnyaralásra, ahol azért nem törődnek a mi problémánkkal. Van egy mennyiség, amit még elfogyasztatok, vagy megint azt ez fogja mondani, hogy egyéni. Igen, létezik egy méréses vizsgálat, ott is ki lehet mérni, illetve mindenki saját magának kitapasztalja, hogy mennyi az a mennyiség, amit el tud fogyasztani. Van ezen kívül laktáz-tabletta, tehát ez az enzim tabletta formájában, illetve most már megjelent cseppek formájában is, úgyhogy ezek mind-mind fogyaszthatók, vagy van olyan por, amit bele lehet keverni az ételbe, és az ételfőzés kapcsán, illetve utána már a laktózérzékenyeknek ez recept nélkül vehetem ezeket, vagy... Igen, ezek recept nélkül kaphatóak, de van ez a receptkönyv is, hát egy kicsit aktív közreműködője voltam ennek. Tehát itt tényleg nagyon finom ételeket lehet benne találni, és azokkal, hogyha főz az ember, akkor teljesen meg lehet úszni gyakorlatilag, és hogy elhangzott, hogy tejfölből létezik, meg tejszínből létezik tejcukormentes variáció, tehát ezeket meg kell keresni. Sokféle van. Szója alapú tejfölök, ilyesmik azok, vagy jogurtok,
azok mind-mind Doktornő, teljesen belekeveredtem a földrajzot is, tejcukormentesek. mert biológia, Igen? kémia rendben van, csak itt találtam ám egy térképet. Tehát mi magyarok úgy állunk ezzel a problémával, ahogy a világ más részén ez változik? Igen, igen, pontosan a genetika miatt. Úgyhogy Ázsiában és Afrikában nagyon gyakori a tejcukorérzékenység. Magyarországon 20 és 30% közötti a felnőtt lakosságnak a tejcukorérzékenységi gyakorisága. Tehát gyakorlatilag, hogyha hárman ülünk itt, akkor valószínű egyikünk az tejcukorérzékeny lehet. Tessék. Viszont ha elmegyünk Indiába, akkor ott 90-95%-a az embereknek tejcukorérzékeny, tehát nem tudja meginni a tejet, illetve ha megissza, akkor problémája lesz. A tünetekre visszatérve egy férfi nézőnk kérdezi, hogy ha ő a puffadást észleli magán, nagyjából kizárt minden más okot, csak a puffadás, ezt jelentheti? Igen. Tehát ez a legvalószínűbb, vagy egyik legvalószínűbb oka. Lehet természetesen fertőzés is, illetve hát arról most nem beszélek, ebben a könyvben szerepel a fruktózérzékenység, az a gyümölcs, cukor, de az jóval ritkább, mint a laktóz. Úgyhogy. Doktornő, várják a telefonok, érdeklődő telefonok, azért ez nagyon érdekes, ez a térkép, meg India, meg hogy mi hogy állunk, meg hogy 35 év után akkor gyakorlatilag mindannyian érzékenyek vagy? Nem, körülbelül 30%. Hát azért mondtam, hogy minden harmadik. Picikét megnyugodtunk. Nagyon szépen köszönjük. 759 55 00, Edittől ezen a telefonszámon lehet kérdezni. Gyerekeknél maradunk, apró gyerekeknél.